Sziasztok srácok, ebben a videóban megint gitározni fogok, de most eljátszom hát lehet a eltő de magos. 3, 2, 1. Rátok most elmondom. Vége, de nem biztos, hogy így volt, mert most elfelejtettem én, meg van fáradt a kezem, meg most is a kis kecelámat el fogom játszani, de elsőnek ezt. Vagy nem, elsőnek a kis kecelány inkább. Most csináltam egy videót, de még ezt is. Kis kecelányom fejébe vagyon, elér a rózsa kezébe vagyon. Mondom, fordulj ide, megtámasztom. Mondom, fordulj ide, megtámasztom. Citrusi menta, rajtai rózsa, elmennék táncba, ha szép lány volna. Mondom, fordulj ide, megtámasztom. Mondom, fordulj ide, megtámasztom. Nem játszottam, de kétszer játszom el. Kis kecelányom fejébe vagyok, fehér a rózsa kezébe vagyok. Mondom, fordulj ide, megtámasztom. Mondom, fordulj ide, megtámasztom. Citrusi menta, rajtai rózsa, elmennék táncba, ha szép lány volna. Mondom, fordulj ide, megtámasztom. Mondom, fordulj ide, megtámasztom. Jó, és kész. Most pedig a legújabb számot, azt sem játszottam, de eljátszom. Újra kezdem.
játszom el, hogyha egy nagyon pici hiba is van benne, akkor most újra kezdem az egészet. Ja? Hiba. Most az egészet újra kezdem. Hiba. Újra. Hiba. Srácok, ennyi volt ez a videó. Majd holnap este még szerintem csinálok videót, mert meg shortsokat szerintem, mert Bennivel fogom, mert a Benni, tudjátok ki, mert neki is van egy csatornája, de majd be fogom mutatni egy videóba, hogy majd holnap itt alszik nálunk, Benni az osztálytársam és a barátom is egyből. Majd holnap itt alszik nálunk, és lejátszuk majd a szombati eventet Steel Brérotban. És akkor majd meglássátok, hogy ki. És majd videót fogunk csinálni 3-on. Azért mondom, hogy 3, mert én meg Benni 2-en lennénk, de a testvérem is jön. És majd csinálok egy videót, amiben 3-an játszunk Steel Brértot, és az eventet is lelive-olom, levideózom nektek. Szóval, ja. Na, sziasztok! És srácok, már úgy este van, és én leszoktam nyomni egy ilyen karate edzést, hogy mi, hogy így, hát, hogy így nem megyek el olyan hamar, hogy mi, és így szoktam ilyen ütéseket, úgyhogy ezeket most meg fogom csinálni. Első, beállunk, rugás. És hát csak, hogy látnátok így jobban. Még itt. Így beállunk, és akkor rugás. És akkor másik, hogy beállunk, és akkor másikban rugás. Most támadást mutatok. Utána így, ütés. Vagy utána elfordulok, és így ütés. Utána védekezés. És támadás lábbal. Vagyis. Így. De úgy is lehet, hogy ide ugrasz, és így. De máshol is lehet, hogy ide ugrasz. Így. De is lehet. Mit csinálsz? Így is lehet. Szóval, ja. Így. Rugsz. Rugsz. Ütsz. Ütsz. Üt. Fejbe. Hoppja. Utána. Most ilyen ütéseket csinálok, és így bemelegedek. 3, 2, 1. Srácok, kifújom az orrom. Mindjárt jövök. Srácok, itt vagyok. Szóval,
folytathassuk. Beállunk, így beállok, és hagyja! Most ezek a hangok, hogyha hallattok, akkor ez tesóm. Így kiabál, becsukom az ajtót. És akkor... Hagyja! Mégis lehet, hogy így beálltok. Látjátok szerintem a srácok. Így beszítik a lábatokat. Így magasra, és így. És akkor ezt kell gyorsan. Nem járok karatéra, de Benni fog vagy jár karatéra. Ha? Hú, meg súlyom a Cobra Kai-ból egyszer csinált egy ilyen ütést. Áú, valami megszúrt. És ez fájt. Na, srácok. Most nem sikerült. Így, hogy jaj, majd már estem. Hogy így. Meg valami, amikor Sziasztaszai a Cobra Kai-ban volt, és Kennynek, a diákjának Kennynek mutatott egy ütés. Szóval ide teszünk. Látjátok? Ide így, ezt behúzzuk, és hogyha ide jutnak, akkor így kiütjük, és hasába, ide középre, akkor nem fog fájni, és nem fog kapni a levegőt, akinek ezt megcsinálod. Szóval, ja. És most ezeket így megcsinálom összesen. Utolsó. 3, 2, 1. Kiütés! Bam! És srácok, meg volt a videó. És fáradtam ezzel a ilyen karatéssal. Remélem, hogy tetszett nektek a videó. Ez a videó. Alig bírok beszélni, mert fáradtam. Remélem, hogy tetszett nektek az a videó. Ha igen, akkor lájkoljátok be és iratkozzatok fel a csatornámra. És majd holnap is fogok csinálni videót az eventről. Meg majd shortot is fogok csinálni Bennivel. Meg videót az eventről, ugye? Celebrate-ba. Meg testvéremmel, meg Bennivel vagy fogok csinálni hogy 3-an játszunk Celebrate-ot. Vagy valami más esetleg. És igen. De én már tudom, hogy mit. Hát még nem tudom, de keresünk egy játékot. Hogy nem találunk mást, akkor Celebrate-ozni fogunk. Meg fogunk 99 Night in the Forest is játszani. Ezzel nem szoktam játszani, de Benni azzal akar játszani. És mondom neki, hogy ő jó legyen. És majd, ja, de a tesóm az már nem itt lesz, hanem hívásba leszek vele, és úgy játszunk. Na, akkor egy ütéssel elköszönök tőletek. És akkor újra elmondom, hogy tetszett nektek ez a videó, akkor lájkoljátok be, és iratkozzatok fel a csatornámra, és még lesz izgalmas videó is, és azt is nézzétek meg. Na, sziasztok!